900. Na, melyen a dolog? Megazzék el. Tényleg, Ricsi? Na, me. Na, az jó kezdés, úgy nézem. Nem, Igen. de jó lesz ez. Nem én vagyok amúgy, csak nyomok portot. De állj innen félre, ki vagy itt. Menj el, gyere el onnan! Át se árultad magadat amúgy, ha érdekel. Ja. Kivel vagy, Ricsi? Vajon, hát a rengatningatok Ismeretlen emberekre vagy. jössz. Van egy Hát aki izé. a trappokot dobja, akkor szerinted kiváló. Á, nem. Te vagy azt a biztos. Gáő! Mortus, mennyi steel a kombatot kapsz, mondom. Ő! Ja. És készíts magadnak ilyen zöld cuccot. Van nágod. Hé, Lacakit híled? Magamot. Kaptam egy 150 kát csak úgy. Full buffuntól 6/6, nem meg 2 Targetoljatok ki bal klikkel, bicskát, jobb klikkel, vegáz jobb felé. És várjátok. Kéne haste meg stot. Haste, ha volna én úgy Csalás. Hát csak meg. Ricsi várja. Tudom én mit fogok Én csinálni. tudom mit vár, Ricsi. Én is, de Hát a van meg. bőrsztő! Jaj, már annyi gombok, hogy adatszanak. Vegáz, ne hagyjál roncs. Hoppá. Arni! Ricsi Meg most. lesz analizáló. Meg fog várni. Hát nekünk nem rossz. Most abban rossz nincsen. Bőrsztőt, ugye? Ez csak a logbuftó van. Amorillion, Na, lejött a deterrence, mehetsz. Nekem nem Ricsi. működik. Arra, Izében Ricsi, ne, vagy. full HP. Nézzek most, hogy kibaszik a pettel vele, figyeld le. Ricsi, egyél, ha tudsz, adtam kaját. Ne engedd, hogy kijöjjön Szerinted kombatból. felvette Dobd meg! őszintén. Dotód Na, meg! Arni! Mehet deterrence-ben a nagy ideges. Ricsi minden ide futok, ajánlj. Mi? Vannak dolgok. Ne vedd, ha a spell Rendben. izé van a begedben van, akkor ne vedd el, én azt olyan. Az igen, Arni! Kellemesen csalódtam benne. Uróizd meg, te dot. Most. Mivel óra a faszom megeszed? Ez az. Azaz. Fuss, Következő jöhet. Na, az Minket leszívtad meg a... ember. Port, ott a port. Kufi Deterrence. isse. Mit csináltál? Üsset Kufi. Na, és ti mikor jöttök nálunk, amúgy ha szabad Hát kérdezni? rinkizett Arni, nincsen visszaút. Hát de nem hiszem el ember, egy bugos hunter mindenkit lelő. Ne bazd meg, ha miket lő? Ember, beáll ember. Puk! Na még egy elementál basztott a végére. Kufi, 1k, 15. Na. Na még egyet falazik a végére. Hilled magad Guffy. Kajálj, ha tudsz. Gyere. Hoppá. Ez a porta, egy fő TB. Hát ez izé. Jön. Ja, te jó. De nem basszál, nem akarok utolsó lenni. Az a baj, nekem szar már buffajmat. Még egyszer sem voltam Gézsével. Mindig erre nem volt. Üssed ember Kufi. Ja. Szuper. Hát így good lesz. Hogy tudtad ember el se járni? Hát de bazd meg, nyomtam azt a területi lópicsát. Elment. Na, Levi, nyomjad meg már, mindjárt jövő. Azért szép volt Vegas. Háj, na, Mi volt szép, te ne faszik? kurva életben. Jó, hogy nerfel Meg a talent. kettőn állok, ez az első viszi. Orni biztos örül meg vele. Nerfel talentem meg tud várni, gratulálok. Semmi csoda nincsen. erre még 5 pillanatra. Gondoltam jó lesz. Azt gondoltam, nem Egy is ebben meg. Nem tudok bőztölni, lag van. Vagy füstő. Smoke van, nem? Üstődem amúgy. Levi meg lesz szembe, Levi. 20 darab izé és megvan. Jaj, te. 20 darab piros, meg is van. Átblokkot vagy valami. Nincs már. Öljétek már meg farkas temper, ne basszál, Huni! Hát de ember, nem tudok mit csinálni a rugók ellen. Tapos kiabáli Tuni, azaz te. Üssed Huni ember. Mit? Hát, Jó, persze. Ez azért, Többet nem rakom le. Ez ez azért, azért na, tényleg hülyeség volt. ez azért köcsökség volt.
Használja csak a Jó, lót. meg lesz tuni. Execute, ez az. Így. De mire BS ez me is te? Jó. Nem kellett volna azt elnyomni, de már mindegy. Ki jön? Mehetsz. Zsolt jön. Szuper. Hát de mi volt ez köcsökség, ez team? Meg volt egyezve, mindenki használhat teamizést. Használhat buffot, de azért portot nem. Hogy hívják Hát meg? Team Spare, hát nektek is ott a Endoros, kaja. megy, az legalább Olyan. olyan szücsit. Hát akkor legközelebb kifutok, telitrepelek mindent csinált az első. Sanyi. Megölöd ember, Handy. Hát az azért nem ugyanaz. Jó, jó. Hát de ugyanaz, Mondjuk te ugyanúgy kihasználja a trapjaimet, mint te a portot. Vagy a Na más. jó van, akkor azért úgy lesz, hogy mikor én jövök, akkor portolok le. Hajrá, Igen, Huni. igen, ez így jó van. Ne hagyd, hogy elmenjen hílelni. Handi! Vagy nem, mert Zúj kapani. Zúj, Ha épire, Gézsi, vedd el az armóriát. Megint akkor át hílelnél. Laci, ha nem ölöd meg Igen. Gézsét, esküszöm, többet a Nem. szemedben nem nézek. Push, push, Gyere gyorsan, push! gyorsan, gyorsan. Falaz! Kifalazott azon. Kapd el, Laci! Hogy törte ott van? Laci, vigyázz, okosan Jó, bőzd. hát nem- Híled ki magadot, várjad! Híled ki. Jó, Ez az, Laci, úgy Hova lesz. izgultam? A bőrszre jön a Laci, bőrsz! Küldjed meg! Ügyelj, ügyelj. Akkor bőztől és utána falaszt ki, Laci. Még De nem. azért megbasztatok, ti még ott vagytok hárman, és nálunk egy ember marad. Ketten csak. Ja, hárman! Faszt hárman vannak. Hát lehűkeit elintéztem éppen. Hát igen, már rugó buzi. Bőrsztől! De hogy? Hát ember egyik stumból a másik, hát Hát... 6 darab kijövőstünk is 3 ice block kéne egy rugóhoz. Laggoltam. Jó van, Gézsi, add már a fej! Mi, leütjem. Füst, minden a szar. Laci, hammer of rat! Nehogy akar portolni. Jaj, nehogy portolj, Gézsi, mert az csalásnak számít. Hát Laci, valami dotod nincsen? Seal of Erika trap? elfutott. Menekül. Úgy. Az aztán! Meg, hogyha Laci, már Laci, úgyis. Laci! Az igen. Ha nem bírom, nem fej. Fogjál le orba. Az aztán! Laci, kajálj, ha tud. Tud is itt még a ligomat. Bubiztál-e? Igen, nem. Na azaz, Te vagy az akkor... utolsó? Honnan legyen már off? Laci az úgy csolja. Laci, csak a full CD-s káoszra bubizzál, kérlek szépen. Laci, ez simán meg kell legyen. Nem azt tetszett. Van rezsú. Tényleg. Mikor bőztöl, akkor... Tudod, hogy néz ki a luk, mikor bőztöl, ugye? Nem, mindegy. Mi a itt? Jaj, leállt volt. A hátára felkerül egy nagy démon lófasz. Ne a démon lóvasz, nem is bőrsztők, olyan rendi vagyok. De most már igen. Kijöttem. Na, most bubi. Ha kasztolja a káosz, csak akkor. Nem fog káosz kasztolni, már nincs mit. Na, akkor bubi. Vá! A faszom. Na, Hát ezt nem értem, nem is fogyott a HP.